Na sziasztok! Vikári vlog, ma nem vettem semmit, de lekapcsolom ezt a ventilátort, az udvarlógépet ugye, ami csapja a szelet, mert hogy ne zúgjon bele a vlogba. Folytatjuk a Mizsei Kultusz gyerekuk, de nem ez lesz a vlog fő témája, ugyanis Bence már 2 hete nem csinált Mizseis videót. Jó, most fölvett egy ilyen vasút állapotokról vlogolást a Mizsei mellett, de az ugye nem a Mizseiről szól, úgyhogy mi most folytatjuk a Mizsei Kultuszt. 1-2 hónappal ezelőtt ettünk Lajos Mizsei epret, most pedig fogunk inni Mizsei kútból származó ásványvizet. Nem nagyon sziszeg, mert már tegnap fölbontottam. Úgyhogy folytatjuk a Mizsei Kultuszt ezzel a vizecskével, wasserkával, vodácskával, de nem vodkával. Szatyorvlog lesz megint, csak most nem vettem semmit, úgy készül a szatyorvlog, mert hogy voltunk a Nagyi lakásában selejtezni, és akkor most itt áthoztam pár dolgot. Láttad, emlékeztek erre? Ez holnap viszem a Nagyinak. Ilyen, ez a perforált letépős OTP számlalevél. Nem tudom, hogy hányan kaptok még ilyet. A Nagyi még így kéri, mert hát ő nem netbankol, úgyhogy havonta megkapja, és akkor ezen követi nyomon a dolgokat. Tehát ezt veszem ki először, ebben a pungában van egy olaj, ebben majd sütünk jó kis sült krumplit. Tényleg, csináltam már, írjátok meg, hogy csináltam-e már sült krumpli vlogot. Ne nekem kelljen megnézni. No, olaj. Meg kell becsülni, megmondta a Viktor, meg kell becsülni a munkahelyeket, meg az étolajkészleteket, meg mindent, mert nehéz idők jönnek. No, ezt majd valamikor, mondjuk ez már lejárt, de nem baj, meg fogjuk inni. Végül is tiszta szintetikus, meg alkohol van benne, ilyen vipera ital. Majd valamelyik kezébe meg fogjuk inni, úgyhogy vlogban vagy live-ban az is lehet, hogy lesz itt a vlog csatornán live majd, és ez lesz a megoldás az after elmaradására, de ezt még át kell gondolni, meg ki kell dolgozni, és akkor az ilyen after-szerű, az ilyen lazulósabb dolgokat, azokat majd a vlog csatornán csinálom, mert hogy ezek szerint az 500 feliratkozó elérésénél, legalábbis szerintem akkor megadta a live-ozási lehetőséget, és akkor majd abban ihatunk ilyen dolgokat a vlog csatornán. Akkor nézzük, hogy mi van még itt. Ebben most tényleg ilyen terülj asztalkán minden lesz. 100 éves brandy, konyak, mozgé konyak. Majd megkóstoljuk, hogy milyen 1 deci van benne. Ezt nem tudom, hogy honnan való. Azt mondja nagynéném valami utazásról. Hát mondom, ezek az égetett szeszek, ezek nem romlanak meg. Ezt majd elfogyasztjuk. Remélem, hogy finom, nem valami commerce valami. De hát gondolom utazásról hozták, akkor csak nem a legócskábbat vették meg ott. Utazáson nem olyat szoktak venni az emberek. Ezt vegyük ki, mert ez összegyűrődik. Azt mondja, Nagyinál voltak a fedél nélküli újságok, ezt meg szoktam venni mindig. Mindegy, meg szoktam venni, aztán most ezeket, de nem volt időm elolvasgatni. Ezeket mielőtt kidobnám, inkább elolvasom. Hát van egy ilyen, ezt nem tudom miért hoztam el, Dunakeszi térkép, ilyen kisokos melléklet. Igazából térképbuzi vagyok, úgyhogy régen gyűjtöttem a térképeket, de egyébként nem tudom minek, megy a többi közé, aztán majd nem tudom, lesz vele valami. Ezt pedig szintén a Nagyinak viszem, Nagyi rejtvény. Akciós, jé. Na mindegy, ez ilyen nagybetűs rejtvény, és akkor a Nagyinak, amikor fáradt a szeme, akkor is tud rejtvényezni. No! Aztán, mi van még a pungámban, gyerekúk, egyébként ma este live lesz, meg amúgy nézzétek meg, hogy nem vagyok megborotválkozó, tehát ilyen gyorsan kinőtt a szakállam, mert tegnap volt a live, ugye, mert ugye ez nem ma kerül ki ez a videó, és akkor még borostás vagyok már, az tegnap a live-on meg még ezért frissen voltam borotválkozva. Gyorsan nő a rikári szőre, sok a tesztoszteron, vagy nem tudom. Na.
A minőségű rizs. Ezt is majd szépen el fogjuk kajálgatni mindenféle köret gyanánt. Aztán akkor magyar, német, német, magyar szótár. 79-es és 83-as kiadás. Hát az a német tanulásnál jól fog jönni. Igazából nem szoktam így papírszótárt használni, de így majd kikészítem, és akkor valamit meg kell nézni, nem jut eszembe egy szó, akkor meg tudom nézni. Úgyhogy praktikus, legyen papírszótáram is. Ezt nem onnan hoztam, vagyis hát onnan hoztam vissza, mert főztünk, ebédeltünk ott, és akkor főztem gyorsist. No, mi van még itt? Ide nézzetek, ilyet láttatok-e már? LMP-es hűtőmágnes. Ki lett selejtezve a hűtő, és én meg ezt az LMP-es hűtőmágnest elraktam. Valahol van egyébként egy egész garnitúrám különböző pártoknak a hűtőmágneséről, hűtőmágneséből. Még talán még nem létező pártok is vannak közte, majd meg kell nézni. Ugye ez még a régi pesti lakásban a hűtőmön, ezek kim voltak, és itt sorba voltak rakva a szélső jobbtól a szélső balig, de nem tudom, valamelyik hiányos volt, vagy a jobb, vagy a bal, valamelyik hiányos volt. Ezt majd lehet, hogy fölújítom az új lakásban. Megkezdett tészta, ezeket el kell használni. Ugye belecsörgök a csidejóba. És akkor, ja, krumplis tészta, tészta, ezért tészta, cérnametélt, meg pörkütt tészta, CBA-s, Echte Hungarische, magyar üzletlánc, lölőjé. Na ez meg ilyen finomság, gyerekek, ebben ilyen, ezt nagynéném csinálta, ilyen fasérozott rúd van benne, kibontsuk. És van ott még egy benne, ilyen finom, szép fasérozott rúd, ez volt az ebéd, meg dinnye, és főztünk hozzá olyan gyors rizsát, meg közben ott pakolgattunk, meg ilyenek. Úgyhogy igen, ezt köszönöm szépen nagynénémnek, és akkor találtunk egy ilyen kábelt, ez nekem jó a Mobiushoz, mert a Mobiushoz levő töltőkábelem az szerintem meg van törve, hanem a csatlakozó rossz. Hát ha a csatlakozó rossz, akkor sajnos a Mobius kuka lesz, de nem is nagyon használtam mostanában. Aztán ilyen sör alátét, mondjuk ezeket nem gyűjtöm, de azért elrakom. Pár darabot elrakok, és akkor jó lesz így sörözgetésnél, meg live-ozásnál, meg Aztán ide nézzetek. Egyenesen ezértől a, hogy hívják azt a csávót, Belarusba, a Lukasenkától van, ez Belarusból való ilyen zsírúj, lehet, hogy utángyártott, vagy nem tudom. Nagynéném járt Belarusba régen, mert olyan cégnek dolgozott. Na, mi van még itt, gyelekuk? Van itt ilyen bögre, hát ezt még én vettem a nagyinak, csak a nagyi nem tudta magával vinni, és akkor elkunyeráltam, mert ez ilyen szép lembergi bögre, ugye. Itt van From Lviv with Love. A szívecske, látjátok, itt van From Lviv with Love. Úgyhogy ez egy ilyen tök jó kis cucc. Magamnak meg azt hiszem nem vettem ilyet, mert nem emlékszem, hogy lenne ilyesmim. Csak ajándékba. De hát most ugye a nagyi nem tudta magával vinni, és akkor azért meg, hogy ott álljon a szekrénybe, azért kár, és akkor most ezt én így használatba veszem, és akkor megvan a céges teló, azt csak hoztam, vittem, szerencsére nem csörgött. Ugye narancssárga riasztás van, vittem esernyőt magammal. Ugye narancssárga riasztást már láthattátok a short videóban, és hát szatyóár, textil szatyóár, meg a pénztárca. Hát ennyi volt ez, ami van a pungámban, mi van a szatyromban vlog. Egy ilyen kis selejtezés volt, és hát pár apróságot én is magamhoz vettem, aztán lesz itt mindenféle, kilettek dobva dolgok, lehet, hogy garázsvásár is lesz. Persze garázsunk nincs, de attól még garázsvásár lehet. Itt szokás, néha szoktak csinálni így lakók, hogyha selejteznek, akkor kipakolnak, meghirdetik, itt körbe plakátolják, és akkor ezért. Aztán, mit tudom én, még lehet, hogy materázás is lesz. No,
egészségünkre váljék. Most nem iszok belőle, mert mit tudom én, 3 éve a vitrínben áll, úgyhogy most így azt ki kéne öblíteni. Úgyhogy iszok inkább üvegből. Köszönöm, hogy ezt a 10 perces ilyen szatyor kicsomagolós vlogot is megnéztétek. Találkozunk legközelebb is. Mire ez kimegy, lehet, hogy láttatok már egy másikat. Majd még meglátom, hogy mit milyen sorrendben teszek ki. Na jó van. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok. Csüsszi. Iratkozzatok fel. Lájkoljatok. Donationjatok meg ilyenek.